cada daidu. Daidi. Arinya wale daidu. Boy. Daidi. Bomotor daidu. Daidi. Kore daidu. Daidi. Baidu daidu. Kérem, várjanak! Föl szeretnék önöknek olvasni valamit, várjanak! Na, imbette bangun te dai, amit te dalkai. Baidu daidu. A kisfiú néhány percig a fűben járkált. A skorpiók miatt megnézegetve, hová teszi a lábát. Aztán megfordult, visszaült a második lépcsőfokra, és szokása szerint a Colorado bogarakkal kezdett foglalkozni. A Colorado bogarak mindenütt ott mászkáltak a fűben és a lépcsődől kiinduló betonjárdán. Tucatjával volt belőlük, vagy talán százával is. Jöttek, mentek minden irányba, megálltak, újra elindultak. Megpróbáltak fölkapaszkodni a falra és visszaestek. Teljesen egyformák voltak. A fejük fekete, a lábuk is fekete, és finom horgokban végződő. A csápjuk is fekete, a testükön pedig vörös és fekete csíkok, amelyek csillogtak a napon. Nem maradtak rendezett csoportokban, mint a hangyák, hanem csak úgy össze-vissza, külön-külön. Mindegyik magának keresett valami megtalálhatatlan. Tízszer is megtéve ugyanazt az utat, egymásba ütközve, egymást tapogatva, fáradhatatlanul. Szórakozott vele az ember, hogy így követi egy bogár útját órákon keresztül, centiméterről centiméterre, hiába való útjának teljes hosszában, vagy választott egy másik bogarat, hasztott például, amelyik a járda szélén mászkál leföl, a kert mellett, vagy ezt itt, amelyik fölkapaszkodott a muskátli szárára, vagy ezt a másikat, amelyik mozdulatlanul áll a beton közepén, nem tudni miféle eseményre várva. Valamennyiüket megfigyelheti az ember. Az életüket, apró kalandjaikat, szívüket, szemüket, csápjaikat, beleiket, nemi szervüket, vörös és fekete csíkos hátukat. És az embernek megvan közben a maga élete is. A maga zárt és testmeleg élete. Mint ha valahol egy gigantikus lépcsőn ott ülne valaki előre hajolva is, és nézne minket, és nem gondolna semmire. Mikor a kisfiú megértette, hogy ő a Colorado bogarak istene, és hogy teljhatalma van az életük és haláluk felett, cselekvésre határozta el magát. Nem sokára vége lesz.